De mostanában még nem volt. Barátnőmmel megbeszéltük, hogy nem vagyunk matek zsenik, és elmentem konzultációra a fodrászhoz. Ezt a könyvet olvasom. Én már sose ittam mexikói kávét. Tegnap voltam piláteszen, úgyhogy a lábam az kicsit így roffon van. Hétvégén volt a szarvasi szilva napok. Meg kéne mosnom a hajamat, viszont hajmosás előtt szoktam felrakni valami arcmaszkot, és nagyanyámtól kaptam névnapomra ezt az iszapos arcpakolást. Próbálom, hogy milyen. Eddig jó. Szerintem tök jó, pont elég egy adag arcmaszk. 15 perc. Addig olvasom a könyvet. Kedvenc olvasó sarkomba már begubóztam. Ezt a könyvet olvasom, ezt a Dr. Jekyll és Mr. Hyde különös esete. Én azt hittem, hogy ez az egész erről szól. Közben kiderült, hogy ez 2 regény egyben. Dr. Jekyll és Mr. Hyde az csak 78 oldal, és az összes többi rész egy másik regénye, ami engem annyira nagyon nem érdekel, de annyira jól ír, olyan jó meglátásai vannak, úgyhogy maga a cselekmény annyira nem érdekel, viszont ahogy ír, az nagyon-nagyon tetszik, és ez egy ilyen nagyon-nagyon régi, 78-as kiadás talán, és már kezdett szétesni, és úgy voltam vele, hogy van egy pár olyan könyvem, amik ilyen iszonyatosan régi kiadások, és papírból vannak, és már kezdtek így szétfoszlani, meg lejött az elejű. Tudom, ez sem egy spanyol viasz, de vettem olyan füzetborító csillogós, csak sima fólia, és teljesen ragacsos az egész, mint hogy ilyen marha nagy cellusz lenne, és azzal bevontam azokat a könyveimet, amiket szeretek, meg amik tetszenek. Ezek a régebbi kiadások szerintem jobban vannak fordítva. Jó szófordulatok vannak benne, és sokkal elegánsabb a kifejezésmód, és ezt egyébként az Agatha Christie-nél vettem észre. Én azt hittem, hogy egy új kötete van, amit még én így nem olvastam, és az a neve, hogy Hullavadászat, vagy valami ilyesmi. Ez a Glorietta Hullának egy új fordítása, vagy új verziója, és az új verzió az szerintem nagyon gagyi. Nem is, szóval, hogy sokkal rosszabb és stilisztikai megoldások vannak benne, és nem annyira élvezhető szerintem fordítás, vagy a mű. És ezek a régebbi kiadások szerintem sokkal jobbak. Úgyhogy ezért az ilyen régi könyveimet, amiket szeretek, meg tetszenek, meg amiket újra elolvasnék, viszont már kicsit kezdenek szétesni, azokat mind bevontam ezzel a fóliával, és nagyon jól működik, úgyhogy ajánlom mindenkinek, így meg lehet menteni ezeket a könyveket, ráadásul így vízállóak is lesznek egy kicsit. Hétvégén voltunk Budapesten, leginkább a sörfesztivál miatt mentünk, de végül az volt a legbénább része az egész utazásnak. Viszont voltunk a Meron kávézóban, és most meg fogom kóstolni ezt. Én már sose ittam mexikói kávét, úgyhogy kíváncsi leszek erre. Most van elvileg pont a csúcson a pörkölés. Tök cukik voltak a Meronban. Tracy segített kiválasztani a kávét, és mondta, hogy minden egyes szemes kávé mellé jár egy ingyen presszó kávé is. Mivel ketten voltunk, mondta, hogy akkor azt is lehet, hogy egy-egy presszó. Ugye a párom is kapott egy presszó kávét, és egyébként szerintem finom volt. A hely is nagyon cuki. Bementünk a Meronba, és utána elmentünk a Károlyi kertbe, és akkor a Károlyi kert tele volt. Én nem láttam még ennyi embert szerintem arrafelé. Pingpongoztak, csomóan ott napoztak, de tényleg így egy szággatjában. Volt, aki nagyon rákészült fürdőruhával, meg minden. Tök jó volt, hogy ott a kávézó is tele volt. Egy árnyékos padon elfogyasztottuk az ebédünket. Utána olvastam, most már a másodikra áttértem. Annyira jó könyv, hogy
sorozat. Az első kötetet körülbelül 1-2 nap alatt kiolvastam, és most olvasom második vagy harmadik napja munka mellett. Szóval iszonyat gyorsan tudok vele haladni. A 320. oldalon már alig van belőle valami, és úgy annyira rossz, hogy eddig teljesen ilyen romantikus, kellemes, vicces, folyamatosan zajlottak az események, most meg hirtelen a világháborúba csöppenünk bele, és hogy annyira részletesen leírja a háborúnak az eseményeit. Szerintem nem illik a kötetnek a hangulatához egyáltalán, és teljesen lehozott az életről. Annyira nem tetszik ez a rész, hogy konkrétan úgy voltam vele, hogy lehet, hogy el se olvasom, csak gyorsan a végét átfutom. Azért már ráveszem magamat, hogy végigolvassam, most már az 40 oldal az nem nagy cucc. Mert 1000 éve nem voltam Szegeden a Libertinben, és múltkor beugrottam, és találtam egy pár könyvet. Nagy részét egyébként anyunak szülőnapjára vettem, de azért egyet magamnak is szerváltam. Tök más, de páromnak az egyik kollégájának az anyukájáék termesztenek padlizsánt, és csak ilyen 5 kilós kiszerelésbe lehetett venni, úgyhogy vettünk 5 kiló padlizsánt, és padlizsánkrémet is csináltam belőle. Ez rengeteg padlizsánkrém lett, ez csak ami kimaradt a legvégén. Másik részéből csináltam ilyen lencsés, padlizsános kis falafelgolyókat, az is nagyon finom lett. Meglátjuk még mit hoz a nap, mert szakad az eső. Futni akartam, vagy mozogni kint, vagy biciklizni, vagy ilyesmi, de tegnap voltam piláteszen, úgyhogy a lábam az kicsit így roffon van. Na, a mai nap eddig jól alakul. Voltam reggel a fodrásznál, és már mondtam nektek többször is, hogy kávária a hajam. 2-3 évente elmegyek fodrászhoz befestetni a hajamat, mert szeretem egyébként ezt a barna hajat, de jobban tetszik nekem, meg emlékszem rá, hogy amikor ilyen nagyon szépen meg volt csinálva, ilyen átmenetesre, balayage vagy ombre hívhatjuk bárminek, kellemes, napszítta hatású volt a hajam, akkor sokkal jobban tetszett, így is tök jó, meg minden, de akkor még jobban tetszett, és szeretem ezt az átmenetes vágást, vagy frizurát, vagy nem tudom, stílust is, viszont ezt is fel kéne frissíteni, mert annyira gyorsan nő a hajam, hogy sokat kell vágni a hajamat, vagy rendszeresen, vagy nem tudom. Elmentem konzultációra a fodrászhoz, mert most már megtanultam, hogy nem csak lefoglalok egy szolgáltatást, hanem oda kell menni, nézze meg a hajamat, és mondja el, hogy ő szerinte képes-e olyat csinálni a hajamból, amilyet én szeretnék. Még nem akarom elmondani, hogy melyik szalomba megyek, de hogyha valóban beválik, és sikerül, jó legyen a hajam, akkor el fogom mondani, hogy melyik szalon az itt Szegeden. Már voltam Budapesten, legalább 3 helyen, mesterfodrász, meg minden szírszat, egy valak pénzt költöttem rá, és a legutóbbi eset az az volt, amikor 2 éve nyáron megkértem, hogy ilyen szép átmenetes, balayage, visszafogott, de az aljánál legyen láthatóan a szőkép. Na, arra kaptam egy tőszőkét, teljesen kiszáradt a hajam, és ilyen csibesárga lett. És akkor kértem, hogy a rétegeket vágjon bele, erre levágta teljesen egyenesre a hajamat, mert ő azt szereti, hogyha tömzsi a hajvége. Megmondtam, hogy jó, de én meg azt szeretném, ha rétegesen. Erre azt mondta, hogy hát ő nem mer jobban belevágni, mondom. Szus. Még jó, hogy elmentem hozzá is konzultációra, elküldtem neki egy hónappal előbb a képet, megbeszéltük, hogy mit szeretnék, de nem sikerült úgy összehozni. Előtte az még rosszabb volt, mert akkor meg úgy leégették a hajamat, hogy húzta benne a fésűt, és benne maradt ilyen maraknyi haj, mert annyira sokáig rajta hagyta a szőkítőport, vagy mi a jóisten. Mondtam, hogy Jézusom, fél hajamat leégetted, de mondta, jó, a nyugi maradt még. Úgyhogy ilyen sokkok után, nem csoda, hogy 2-3 évente szoktam csak fodrászhoz járni. Ezt a képet mutattam neki. Na ez.
elérkezett az az időszak, amikor 18 és 27 fok között bármennyi lehet a hőmérséklet, úgyhogy folyamatosan viszem magammal ezt a pulcsit. Már 9:30-kor elmentem pilateszezni, mint egy Terminátor, úgy jöttem ki, a lábanyim remegtek, mint a zselé. Előtte is dolgoztam, utána is dolgoztam, adtam magamnak egy óra pihenőt, és akkor elmentem bevásárolni, meg a hétvégén volt a Szarvasi Szilvanapok és a Makói Hagyma Fesztivál, úgyhogy szombaton elmentünk a Szarvasi Szilvanapokra, és én azt hittem, hogy ez egy ilyen tök pici rendezvény, mert tavaly előtt voltunk, és akkor egy ilyen kisebb parkolóba volt megrendezve, délben már körülbelül semmi nem is volt. Odaértünk 2-re, és még csak akkor kezdtek el hangolni a zenészek, nézzük, hogy van egy ilyen kis udvarka, teljesen máshol volt a fesztivál, mint 1 vagy 2 évvel ezelőtt, és nézzük, hogy jaj, de jó, van szilvásgombóc, majd mindjárt eszünk, meg minden, és így nézzük, hogy Jézusom, ott van még tovább is a fesztivál. És ment még egy hosszú út tovább, még rengeteg stand, ilyen termelői, zöldség, gyümölcs, sajt, a helyi éttermek is kivonultak nagy erőkkel, kávézók, sörözők, pálinkázók, minden, amit el lehet képzelni, ami ilyen fesztiválon van, természetesen a bőrövesek is ott voltak, krómozott lufi, vattacukor, popcorn, mondom, te mi van itt? És mentünk tovább, és egyszer csak nem akart vége lenni ezeknek a standoknak, és még tovább, és jobbra elágazik, balra elágazik, akkor középen volt egy marha nagy tó, a tó körül is voltak még standok, meg rengeteg szék, sörpad, meg, és így néztük, hogy te jó, Isten, hogy csak 2-kor kezdődik a buli, és valami hajnal, nem tudom meddig tartsz. A legjobb barátnőm eljött meglátogatni, úgyhogy ketten csajoskodtunk Szarvason, jól bezabáltunk lapcsánkából, azaz tósni, mindketten kértünk egy kis tócsnit, meg egy kis kolbász, és alig bírtuk megenni, mert annyira brutál tömény volt, hogy ott szenvedtünk, hogy nem bírjuk. És utána még elgyalogoltunk az Arborétumba, és egész nap valami 22 000 lépést tettünk, vagy valami ilyesmi, dögmeleg volt, de annyira jól éreztük magunkat. Láttunk egy csomó mókust, vadnyulat, akkor azt hittük egy macskára, hogy hiúz, nem az volt, meg nem is róka. Láttunk kis pockot, de tényleg ilyen picike volt, és valami csík volt a hátán, hogy nem pocok volt, nem tudom, hogy mezejegér, vagy ilyesmi. És jött ott hozzá, és régen elkezdett felénk futni, támadó kóbor. El voltunk egy 2-3 órát az Arborétumon, és felkészítettük a hasunkat valami édességre. Szilvás vaníliás, meg sima szilvás, ilyen csavart fagyi is volt, hanem ilyen nincs. Azt már sajnos nem tudtuk megkóstolni, mert ettünk 2 szilvás gombócot, egyet sima prézlibe, egyet meg mágba empergetve. Isteni volt, de aztán már eddig voltunk. A barátnőm vett annyira cukit, mint kerámia csupor, és akkor voltak rajta festett szilvák, meg rá volt írva, hogy szilvanapok, nagyon aranyos volt. Csak közben előtt engem meg hívott nagymamám, hogy ők meg elraktak 29 nagy üveg szilvalekvárt, úgyhogy mondom, hogy a szilvalekvárt nem veszek. Én vettem baracklekvárt a szilvanapokon, egyébként vicc, de 1 vagy 2 évvel ezelőtt a szilvanapokon vettem meg életem legjobb baracklekvárját. Most meg én megpróbáltam, most nem jött be, de azért ez is finom lekvár. Barátnőmmel megbeszéltük, hogy nem vagyunk matek zsenik, és egy kicsit se tudjuk, hogy 1 kiló gyümölcs mennyi, mert vettem 2 kiló szilvát. Ez körülbelül a negyede a 2 kiló szilvának, és egy ilyen hatalmas szatyorral jöttünk haza, és annyira finom volt a szilva, hogy még ott helyben is tudtunk, vagy hát képesek voltunk telehasra lenni belőle. Már rengeteget megettünk a hétvégén, még barátnőmmel is küldtem vissza Budapestre egy csomó szilvát, meg azóta is ettünk, és még mindig van belőle. Úgyhogy a héten, valószínűleg holnap vagy holnap után csinálok szilvás gombócot, és ami meg megmarad, abban meg lesz szilvalekvár, vagy valami, nézek majd még valamilyen szilvás süti. Akkor jön a Makói Hagyma Fesztivál. Az sokkal kisebb feszkó, de nagyon megéri elmenni, hát mi marha jól éreztük magunkat. Békés-Szentandrási sörösök is ott voltak. Elkezdtük végigkóstolgatni a söreiket. Szilvás sört ittunk, almás rétes, azt hiszem ez volt a neve. A barátnőm itta a bandibát, az is nagyon ízlett neki. Talán málnás búzát ittam, valami ilyesmi. Tudtam jól, hogy a Hagyma Fesztiválról nem lehet úgy hazajönni, hogy ne hozzunk hagymát. Fokhagyma egyébként is eléggé megcsappant itthon. Gyönyörű. Na, vámpiroskák, ne jöjjenek erre, mert ettől rosszul lesznek. Valahova ide a konyhába majd fel fogom aggatni, mert ez
gyönyörű. Nagyon szépen meg van fonva. Vettem még veres hagymát, mert van veres hagyma a tarisznyába, de nem keserű magában, mert van hozzá még lila is. És természetesen van még fehér hagyma is. Egyébként már próbáltam át a cégtől venni, ez az appetit.hu, nem működik az oldaluk, viszont Makón, a borvilágban, egy ilyen borkereskedésben lehet kapni a termékeiket, és valami eszméletlen finomak. Ezeket még nem bontottam ki, de 1-2 évvel ezelőtt már vettünk tőlük ilyen zakuszkát, ami valami fenséges. Illetve, ezt én még nem láttam náluk, lehet ez valami új dolog, sült kápia paprikás, vaníliás paradicsomcsátni. Ez is nagyon jól néz ki. És a makói, illetve makó környéki termelőknek a paradicsomjait, hagymáit, padlizsányát használják föl. Petőfi szállásról szoktunk venni hagymát meg krumplit. Szeretnénk csinálni majd tacót. Vettünk ilyen tortilla lapokat, vagy ezt meg akarom kicsit pirítani, és erre rá bab, kukorica, kis teleken gyártják, de olyan, mint a feta. Krémfehér sajtnak hívják, de ugyanaz, mint a feta. Krémfehér sajtot fogunk rászórni, rukkolát. Úgyhogy ez a terv mára. Lilahagymát félbevágni, közepesen vastagra felszelni, ecet, cukor, só, bors, víz. Szóval egy ilyen ecetes levet fogok készíteni, és akkor fermentálni fogom a hagymát. Hát igazából csak egy pár órát hagyom majd a lében, és majd a léből kiszedve, lecsöpögtetve, esetleg rá lehet rakni még erre tortillára, vagy takóra, vagy hívjuk bárhogy, hogy egy kis pikantériát adjam neki. Elmentem a körmösboltba is, mert tegnap meg akartam csinálni a körmömet. Most azért ennyire natur, mert hogy nem volt itthon a körömlak, amit akartam használni. Múltkor vittem anyóhoz, hogy valamilyen körmöt akartam, hogy csináljon, és ahhoz kellett az a szín, úgyhogy nincs itt nálam. És most meg akarom csinálni, szóval vettem egy ilyen kis lakot. 2M Beauty-nak a 123-as árnyalata. Burgundi, vöröses, bordós, őszies szín. Szerintem gyönyörű. Semmi ehhez foghatom nincs itt most Szegeden. Pont ilyen színt szerettem volna. Mivel most ugye nagy mizéria van ezzel, hogy TPO-mentesnek kell lenni a géllakoknak, ezért körülbelül ugye 3/4 polc üres volt, mert szinte az összeset vissza kellett hívniuk, mert akik nem TPO-mentesnek hívják, hanem ezt a HEMA-mentesnek, és mivel nekik nem olyan volt a nagy része a géllakjuknak, ezért jó sokat visszahívtak. Alig találtam valami normális színt, amit szerettem volna. Kövi, amit még szerváltam náluk, ez a narancsfapálca, az nem olyan érdekes, de elfogyott az enyém, úgyhogy kellett vennem újat, és körömágy ápoló olaj. Ez annyira jó. Körömvirág illata van ennek az olajnak. Potom pénzekért vesztegetik, ami 600 forint egy ilyen. Tonhalsalátát azért is szeretem, mert mindenhez jó. Tortillához, pirítóshoz, előételnek, tészta salátával is tök jó. Ez egy ilyen Jolly Joker, szerintem nagyon finom. Igen, nagyon finom.